Szeretettel köszöntöm Önöket az MK Akadémia következő előadásán. Témánk fenntarthatóság és a zöld szemlélet. Azt gondolom, ma az egyik legtöbbször idézett és legtöbbet kutatott téma. Én most egy új aspektusból a könyvtár építészetben található trendek megközelítéséből szeretnék ezzel a kérdéssel foglalkozni. Az építészet mióta létezik, mióta épületeket emel fel, azóta szorosan összekapcsolódik a fenntarthatóság fogalmával. Azt gondolom alapvető eljárás, hogy egy-egy épületet nem a jelennek, hanem a jelen mellett a következő generációknak is építünk. Nem véletlen, hogy ezért az Akropolis templomát hoztam szemléltetésül, amelyet nem csak az adott kornak, nem is csak a következő generációknak, hanem az örök létre gondolva emeltek. Ha definiálni szeretnénk a fenntarthatóság fogalmát, érdemes az ENSZ közös jövőnk jelentéséhez nyúlni, amelyet 1987-ben adtak ki, amely így szól. A fenntartható fejlődés a fejlődés olyan formája, amely a jelen igényeinek kielégítése mellett nem fosztja meg a jövő generációit saját szükségletei kielégítésének lehetőségétől. A fenntartható fejlődési célokat 2015. szeptemberében publikálta az ENSZ, de már ezt jóval megelőzően foglalkozott a kérdéssel. Például a 92-es Rio de Janeiro-i ENSZ fórumon megállapították, hogy a fenntarthatóság az egyáltalán nem kizárólag környezeti probléma, hanem ennél sokkal összetettebb környezeti, társadalmi és gazdasági vonatkozásai is vannak. Lássuk ezeket kicsit részletesebben. Csak néhány példát hozok, egyáltalán nem mélységébe próbálom megmutatni a kérdést. A környezeti tényezők közé sorolhatjuk a környezet terhelését, a földhasználatot, a hulladéktermelést, a vízszennyezést, az ökológiai lábnyomot. Társadalmi tényezők közé a település szerkezetet, a népesség sűrűséget, az élhető környezet biztosítását. Ide tartozunk mi is, könyvtárak, akik szolgáltatásainkkal a társadalom jobbítását, előre haladását célozzuk meg többek között. És a gazdasági tényezők közé sorolhatjuk a gazdaságos működtetést, az energiagazdálkodást, mely két részből áll, a energiaveszteség csökkentéséből, az energianyereség növeléséből, de ide tartozik a klímatudatos tervezés is. Az energiahatékony, környezetbarát épületek elsősorban szemléletváltozás után születhetnek meg. Ennek a szemléletváltozásnak elsősorban az a jellemzője, hogy hosszú távban gondolkodik, és mindenképpen egy olyan épületet kíván emelni, amelyben biztosítható a fenntartható fejlődés. Ezzel természetesen együtt jár az, hogy új anyagokat kell kifejleszteni, ezek új technológiákat igényelnek a felhasználás során, új gépeket, akár az előállítás, akár a felhasználás során, és az kifejezetten segítő és motiváló erővel bír, hogy mindez egy támogató környezetben valósulhat meg, akár kormányzati, akár pénzintézeti rendszereket nézünk. Ha most Magyarországra gondolunk, akkor a támogatós uniós rendszerre kell, hogy gondoljunk. Mindez igaz, mind az új, mind az átalakított épületek tekintetében. Mint mondtam, 2015. szeptemberében látott napvilágot az ENSZ fenntartható fejlődési céljainak programja. Ehhez még ezt megelőzően 2015 nyarán kapcsolódott az IFLA, ahol szórólapot és különböző prospektusokat nyomtattak ki
azzal kapcsolatosan, hogy az egyes célokhoz, 17 általános cél van és 16 alcél, hogy az egyes célokhoz hogyan kapcsolódhatnak a könyvtárok szolgáltatásaikkal. Ezeket a programokat, esettanulmányokat rendszeresen aktualizálták, és egy támogató pályázati rendszert is kidolgoztak, amely az International Advocacy Program címet viselte. 2016 és 2018 között volt ez a program. Magyarország is sikeresen pályázott, a Magyar Könyvtárosok Egyesülete erre, és hát azokat az aktualizálásokat emeltem ki, ahol magyar példákat is említenek az IFLA dokumentumok. Az Egyesület is kiadott magyar esettanulmányokat, magyar és angol nyelven, ezek a kiadványok letölthetők az Egyesület honlapján. Az épületek, a társadalmi környezet nagyon fontos, hogy jól érzékelhető, jól értelmezhető üzeneteket küldjön számunkra. Ilyen módon számba vehetjük a könyvtári trendeket. Első és talán legfontosabb elvi megállapítás, hogy a könyvtárak a társadalmi fejlődést támogatják szolgáltatásaikkal. Alapelv, hogy az információhoz való hozzáférés egy közös kiinduló pont, mely szükségszerűen átszövi valamennyi kitűzött célkitűzést és feladatot. Ezeket a trendeket, amelyek egyébként Csinika Sipila leendő elnöki programjának kidolgozása során születtek, rendszeresen aktualizáltak 16, 17, 18, 19-ben is, és 2017-ben a Wroclawi IFLA konferencián az igazgató tanács úgy határozott, hogy nem csak aktualizálja és egy-egy tanulmánnyal egészíti ki ezeket a nagyon fontos trendeket, hanem 5 évente új trendre jelentést készít, hiszen oly gyakran és olyan nagy hatással változik a társadalmi kihívás, amely körülvesz bennünket. Az IFLA-n belül számos szekció foglalkozik a fenntarthatóság kérdésével és a fenntartható könyvtári épületek kérdésével. Ezek közül talán érdemes elsőként a 2021. január 1-től szekcióvá váló Environment Sustainability and Library Section-t említeni, amelynek rövidítése azt gondolom, hogy ma már mindannyiunk számára közismert, az ELSULIB, amely egész tevékenységével a zöldkönyvtári elvek elterjesztését célozza meg. Számos publikációja van, ezek közül az egyik alap dokumentum, ez a zöldkönyvtári ellenőrző lista, ami 12 pontba foglalja össze azokat a zöldkönyvtári kívánalmakat, amelyek egy ilyen gazdaságosan működő épülethez társulhat. Na, látható, hogy azért az épületek mellett, amely ugyan eléggé struktúrált, mégis egy csomó más, akár váratlan jellemzője, összetevője is van ennek a listának. Tehát a projekttervezéstől, a könyvtár ökológiai lábnyomának meghatározásáig, de a telek kiválasztásáig, tájolásáig, az építési folyamat lefolytatásáig, de a belső berendezésig, az ökoegyensúlyig, a zöld infokommunikációs technológiáig, a szolgáltatások összetételéig, de a könyvtári menedzsment is, létesítménygazdálkodás is ide tartozik, akár csak a stratégiai célok és a különböző létesítménygazdálkodással összefüggésben álló kérdések. A szekció azt gondolom munkássága jól ismert Magyarországon,
Az egyik legjelentősebb vállalkozása az, hogy évente odaítéli az úgynevezett zöld könyvtári díjat, amelyet hát mindannyiunk számára közismert és örömteli hír, hogy az utolsó 3 évben 3 magyar könyvtár is bekerült a díjazottak közé. Elsőként 2018-ban a József Attila megyei és városi könyvtár Tatabányáról, 2019-ben a Petőfi Sándor városi könyvtár Kiskunfélegyházáról, és 2020-ban az Ezüsthegyi könyvtár. Érdekessége ennek a 3 kitüntetett könyvtárnak, hogy a Kiskunfélegyházi könyvtár pályázata arra indította a szekció vezetőit, hogy egy új esettanulmány kötetet adjon ki, most ezen dolgoznak, amikor már meglévő régi épületekben az új szemléletű működés során alakul ki a zöld könyvtár, illetve azoknak néhány tényezője. A Kiskunfélegyházi pályázat témája zöld könyvtár műemléki környezetben. Ha a könyvtárakat a fenntarthatóság szempontjából nézzük, és azt a két elvet, amelyet összefoglal a bevezetőbe említett definíció, az állandóság és az új igények, tökéletesen látszik ennek a két területnek a megléte, illetve az, hogy ezeket egyensúlyba kell valamilyen módon tartani, hiszen a működő eredményes szolgáltatások és az úttörő kezdeményezések együttesen adják a hatékony működést, az identitás kialakítását segítő kezdeményezések ugye segítik a környezetünk fejlődését, illetve a mi saját magunk beintegrálódását, és az új igényeket körvonalazhatjuk és láthatjuk a trendekbe, illetve az általunk elkészített stratégiákba. És nagyon sokszor speciális helyi igényekre szabott új kihívásokkal is találkozhatunk. Milyen elvárásokat fogalmazhatunk meg a terekkel kapcsolatosan? Legyenek központi elhelyezkedésűek, megközelíthetőségek, környezettudatos, fenntartható, zöld elemeket tartalmazó építészet, épületek és szolgáltatások, akadálymentesítettek legyenek, mind fizikailag, mind virtuálisan, legyen flexibilis és többfunkciós, aktivitásra, kezdeményezésre ösztönző terek, színes, kényelmes, több területen automatizált, a dokumentumforrások széles palettájával rendelkezzen, és ezeknek megfelelő helyet biztosítson, adjon teret a civil kezdeményezéseknek, ezeknek a többszintű megvalósításának, mint az egyénnek, családnak, csoportnak, nagyobb közösségnek, városnak, sőt, akár az egész társadalomnak is legyen 24 órás hozzáférése, és folytathatnám tovább a sort. A terekkel kapcsolatos egyik leggyakrabban idézett modell a Four Space modell, amely a tanulás, inspiráció, alkotás is találkozás négyesét foglalja magába. Az ábránk az Óhuszi könyvtár szolgáltatásait foglalja össze. Ugye itt a DOK 1-et találjuk, de Óhusz mellett még Roskilde könyvtára az, amely úttörő szerepet játszott ennek a modellnek az elterjesztésében. Itt láthatjuk a kreatív helyet, amely az inspirációnak a helyet, a találkozást, amelyet nyugodt, békés, biztonságos környezetben ejthetünk, esztétikus, barátságos bútorok és szolgáltatások közepette. A tanulás helye, ugye itt éppen egy frontális előadást látunk, de számos interaktív térrel is rendelkeznek a könyvtára. Legyen az alkotás helyszíne, itt ugye a szellemi alkotást látjuk, de ugye ezek fizikai produktumokban is megnyilvánulhatnak. Most pedig nézzünk néhány konkrét példát. Elsőként a 2004-ben átadott Seattle Central Library-t említeném, amelynek épülete mint kívülről, mint belülről megfelel mindazoknak az építészeti elvárásoknak, amelyeket a
a kor állít elénk, amelyet a környezettudatos épület és működtetés során megkívánhatunk. Az épület maga rendkívül dekoratív, ilyen lamella-szerű vagy pergola-szerű bevonata van a tetőtérnek, illetve azoknak a nagy felületeknek, amelyek körbeveszik. Ezek nem csak esztétikai célt szolgálnak, hanem védenek a naptól, a gazdaságos energia felhasználást biztosítják, és nem csak ezeknek a pergoláknak a szerkezetével, hanem például a festék színét is úgy választották meg, hogy ez a lehető leggazdaságosabb energia felhasználást tegye lehetővé. Ha most belülre tekintünk, akkor itt látjuk a nagy alsó tér egyik elemét, mert egy hatalmas tér több részből álló elem van a földszinten. Ez a dzsungel becenevet kapta, hiszen a padozata, a szőnyeg borítás az a dzsungelt idézi, felvállalva, sugálva ezzel a zöld könyvtári szemléletet. De itt láthatjuk a különböző modern anyagok, burkoló anyagot jelenlétét az előtérbe, amely egy ilyen műanyag padló, amely több nyelven is tartalmaz szövegtöredékeket. Egyébként ez a könyvtár az, amely honlapján 16 nyelven lehet tájékozódni, és a szolgáltatásait a könyvtáron belül 21 nyelven biztosítja. Itt a háttérben látunk egy ilyen üvegharangot, ahol a felhasználó képzéshez adnak interaktív programot. Ugye itt látjuk az oktatás terét, ez egy oktatás és művelődési tér, mert hát ez egy színházterem, de számos interaktív tér is található a könyvtárban. Végül az utolsó képen a könyvtár építését segítő és közreműködő intézmények, magánszemélyek felsorolását látjuk, növelve ehhez a helyhez kötődés lehetőségét is erősíti az identitás tudatunkat. A könyvtárhoz tartozni jó, a város segíteni jó, ezt üzeni nekünk ez az előző kép. De ezt üzeni ez a következő kép még mindig Seattle-ből, ahol itt látjuk, hogy nem csak könyvtári célokra, hanem turisztikai célokra is alkalmas ez a könyvtár, hiszen idegenvezető túrákat tartanak, és sugalva ezzel azt a szemléletet, amely a közösség emelte könyvtár jelent egy-egy város életében. A következő képen itt a generációk együttélését látjuk, ahol egy analfabéta idős asszonyt tanítanak éppen olvasni. És végül az ikonikus Gyuhi folyósó, amely nem csak képzőművészeti alkotásként fogható fel, hanem valóban a polcokon az ahhoz a Gyuhi számhoz tartozó, tizedes osztályozáshoz tartozó tartalmú könyvek sorak. A fenntarthatóság elvét azt gondolom, hogy jól nyomon követhetjük az egyes könyvtári épületek tervezését elismerő díjak számbavételével. Erről csak nagyon röviden szólnék, az IFLA-nak számos szekciója alapított díjat, ezek közül a Ensulib díjáról már beszéltem. A közkönyvtári szekció díjáról fogok még beszélni, az év közkönyvtári díja megalapítója, de ennek a díj odaítélésében közreműködik a könyvtári épületek és felszerelések szekció is. Számos nemzeti egyesületnek és szervezetnek van díja, így az Amerikai Könyvtáros Egyesületnek is, ők közösen többek között
az Amerikai Építészet Szövetségével közösen ítélnek oda évről évre díjakat, nem csak Amerikán belüli épületekre, bár elsősorban arra. És itt a sorban még felsoroltam, és idézni is fogom az Ausztrál Library Design Awards-ot, amely az Ausztrál Könyvtáros Egyesület díja a könyvtárépületekkel kapcsolatosan. 2018-ban 6 könyvtárépítészeti díjat osztottak ki az Amerikai Könyvtáros Egyesületben. Itt 4-et idéztem, ebből látható, hogy a üvegpaloták, a teljesen üvegpaloták megszűntek, a gazdaságosabb működtetés előtérbe került, és itt látunk kisebb könyvtárat, hatalmas egyetemi könyvtárat, de látható, hogy jól használják a természetes fényt, ismert tény, hogy az ablak mellett sokkal szívesebben ülnek, kutatnak például a felhasználók, ezt láttuk itt a jobb alsó képen. Az IFLA Best Public Library díjának jelöltjei 2017-ben. Azért választottam ezt az évet, mert itt nagyon sokféle típusú könyvtárat látunk, kis településen lévő könyvtárat, gyerekkönyvtárat, ahol a különböző ülőalkalmatosságok, ülő és fekvő alkalmatosságokat találjuk, a sok színt, de a klasszikus elhelyezést is láthatjuk ezek között a könyvtárak között. És az utolsó kiosztott díj, a 2019-es díj, ahol az utolsó körben 4 könyvtár került, egy ausztrál, egy holland, egy finn és egy új-zélandi. Érdekes a könyvtárak összetétele, és egy pláza könyvtár, egy régi épületben kialakított modern könyvtár, egy tervező bravúr és a közösségi szemlélet érvényesítője, hogy a Helsinki Odi könyvtára, és egy templomban működő könyvtár, és hát nyilván, hogy mindannyiunk által közismert, hogy 2019-ben az év közkönyvtára díjat az Odi könyvtár kapta, ugye erről már 2 előadást is hallottunk az Egyesület kompetencia konferenciáin. 2020-ban nem osztották ki a díjat, ide beemeltem de pont a cancelled az kimaradt. 2020-ban törölték ennek a díjnak a kiosztását, de jó hír, hogy a 2021-ben lehet pályázni 2019-es és 20-as épületekkel is. Ezt a díjat utólag adják ki, itt látható az Odiból néhány jól ismert kép. És egy másik könyvtári, a harmadik könyvtáros egyesület díja, az Ausztrál Könyvtáros Egyesület 2019-ben általában körülbelül ennyi könyvtár jut be az utolsó körbe, 16 jelölt volt, ezt általában több kategóriába, 4-5-6 kategóriába osztják ki, hogy minél több könyvtár és minél több könyvtári épület hasson inspirálóan a környezetére. Ennek a díjnak a lebonyolítása más, mint az eddigieké. Az eddigiek egy elismerő oklevelet, esetleg pénzjutalmat kaptak. Az ausztrál díjazottak, itt a 2021-es díjazottakat látjuk, hogy 4 kategóriába osztották ki az iskolai könyvtárak, az egyetemi könyvtárak, a közkönyvtárak, illetve az összesített kategóriában a díjazottak, itt ugye az állami könyvtár nyerte ezt az összesített kategóriában a díjat.
Érdekessége ennek a lebonyolításnak, hogy ez ugye az elmúlt napokban osztották ki ezeket a díjakat, és egy konferenciával kötik össze, ahol bemutatkoznak, és elmondják a tervezés és a kezdeti működés tapasztalatait, és ezt összekötik további szakmai előadásokkal is. A zöld gondolat, zöld könyvtár ugye állandóan jelen van, nem csak az IFLA törekvéseiben, hanem egyáltalán a könyvtári közéletben. Nem csak a fenntartatóságról szól, hanem egyszerre gazdasági és filozófiai szempontok is érvényesülnek, és ilyen módon a nevelés és az innováció alapja is lehet. Itt nagyon sokszor a szingapúri nemzeti könyvtár gyerekkönyvtári részlegét szokták idézni, ahol újra felhasznált anyagok azok, amelyek a dizájn elemeit képzik, műanyag palackok, textil maradékok, és hát ezek ugye nem csak a dizájnra, hanem a gazdaságos működtetést is szolgálja. És hát ha már Szingapúrnál tartunk, akkor ugye megjelenik az automatizáció, az automata kölcsönzés és visszahozás, a mobil könyvtár, az akadálymentes megközelítés még a mobil könyvtár esetében is, a funkcionális terek, itt például a fiatalok számára egy olyan tér létrehozása, ahol a zenekarokkal felvételeket készíthetnek, de kisebb koncerteket is adhatnak. És akkor én azt gondolom, hogy fontos szólni a fenntartatóság tágabb értelmezéséről is. Tehát nem csak arról van szó, hogy az épületek maradjanak fent, hanem a kultúránk maradjon fent, a közösségünk maradjon fent, az a szeretet, az a megbecsülés, ami összefűz más emberekkel, településekkel, családtagokkal, társadalmakkal, és itt akár a hazaszeretetről is beszélhetünk, ezek mind-mind a fenntartatósághoz tartoznak. Itt egy Aucklandi fiók könyvtári példát hoztam, ez egy külvárosi fiók, ahol látjuk a maori kultúra épített környezetének megjelenését, mind a színekben, mind a tárgyakban, de van lehetőség pingpong bajnokkal való megmérkőzésre, és megjelenik a klasszikus maori zeneszerszámok ismerete, ezek használata, sőt dallamok megtanítására is van lehetőség, foglalkozásokat tartanak ebben a témában is. És talán nyugodtan mondhatom, hogy ha most a környezeti fenntarthatóságról beszélünk, bár ez sokféle más egyéb szempontból is beszélhetnénk erről a kis szigeten lévő fiók könyvtárról, Vaihek könyvtáráról, nyugodtan mondhatom, hogy ez egy csoda. Körülbelül 40 fok volt, amikor arra jártunk, és kellemes friss levegő volt bent a könyvtárba, annélkül, hogy bármiféle légkondicionáló berendezés működött volna, hiszen a szigeten nem biztonságos, és nem biztonságos, hanem nem állandóan biztosítható az elektromos áram, és az elektrom és az energia kímélés szempontjából is olyan automatikák és szellőzési eljárások beépítése volt, amely a különböző ablaknyitások és a levegőterjelés segítségével biztosította mindezt a környezetet, úgyhogy nyugodtan lehetett a gépek mellett kutatni, társalogni, és hát természetesen a maori kultúra különböző egyéb jele is megjelent ebben a könyvtárban, de erre már nem szeretnék kitérni az idő rövidsége miatt.
És végül egy utolsó példa arra, hogy mennyire kreatív is lehet a könyvtár, mennyire segítheti az építészetet is. Bankokban egy projekt megvalósítása kapcsán létrehoztak egy könyvtárral összekapcsolt design center, amely itt látható, amelynek az volt a célja, hogy a intézmény körül lévő település részt modernizálja, ötletekkel lássa el, és a mai kultúrát valósítja meg. Itt látható, hogy a hely rendelkezik klasszikus olvasóteremmel, folyóiratolvasóval, kényelmes bútorokkal, de van olyan része is, ahol itt kifejezetten az építészethez kapcsolódik, ha itt ezt a jobb alsó képet látják, ahol a különböző építőanyagok megtapinthatók felhasználásáról valós képet kaphatunk. Itt az átlátható tégla, vagy a hajlítható, formázható tégla a legvékonyabb hőszigetelő anyagtól elkezdve, hát egészen soha nem látott anyagokig megtapinthattuk, meg tapasztalhattuk ezeket a tulajdonságokat, amiket itt akár a fiatal vagy kevésbé fiatal érdeklődők mindjárt is próbálhatnak, és hát különböző produktumokat gyárthatnak, hiszen természetesen van 3D nyomtató, ultra UV fényre működő, különböző anyagokra fényképet, lenyomatokat készíteni képes berendezés, ez lehet fém, bőr, fa, papír, tehát bármi, és ezzel nagyon komoly iparművészeti alkotások jöhetnek létre, fiatal, kreatív gondolkodók, nagyon szép, különleges kiállítását volt a lehetőség megtekinteni. És hát itt van ez az érdekes okos fal, amely a kultúrának megfelelően csupa sárkányfejből áll, és aki elé áll, és hát valamelyik irányba néz, pont abban az irányban elkezdi nyitogatni a szemét és a száját ez a sárkány. Ezzel be is fejezném az előadásomat. Azt gondolom és azt kívánom mindannyiunknak, hogy ezek a épületeink, könyvtáraink, könyvtári szolgáltatásaink valóban, ha nem is az öröklétnek, de számos még előttünk lévő generációnak szolgálja a boldogulását, a jobb életminőségét, és mindenkinek jó egészséget, és szakmai élményeket, sikereket, feltöltődést kívánok. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet!